Meg ezek a bábuk. Abszolút aktuálisnak tartom magát a témát, mert azt gondolom, hogy tudatformálásra van szükség, és igazándiból a gyerekeknél kell kezdeni. Gyerekeken keresztül a családokat meg lehet érinteni, és azt gondolom, hogy a felnövekvő generációnak erre feltétlenül szüksége van. Szóval ők nagyon örültek ennek a kezdeményezésnek, és nagyon leginkább gyakorlati tudásjátékokat szerettek volna tanulni, amiket tudnak az óvodában aztán később alkalmazni. Sziasztok! Valaki el tudná mondani nekem, hogy mit tanult ma? Elmondod? Igen. A kutya meggyalogatta a rókát. A környezetet meg kell védni, és ami rákcsálni, amikor megyünk kirándulni, ami van nálunk rákcsálni való, azt nem szabad eldobni, hanem vissza kell rakni a hátizsákunkba. Vagyunk Győrben az utolsó állomásomon, a két utolsó rendezvény van ezen a két napon, és nagyon nyüzsgés, és szeretik a programunkat. A gyerekeknek élmény kell, és nekik ez egy élmény, ez a program az, hogy láthatnak egy mesét, amit aztán újra és újra megtanulhatnak azáltal, hogy agyagozhatnak azáltal, hogy játszhatnak a játékainkkal a játszóházban. Nekik ez egy csoda, amit meg tudnak élni. Külön meg kell birkózni a lakótelepi környezetnek a hozzáállásával, hogy úgy mondjam, sokkal több energiánkba kerül, hogy egy óvodát szépen rendbe tartsunk, a virágait gondozzuk, mert bizony szembesülünk azzal, hogy a környezetnek a romboló hatásával néha szembe kell néznünk, és ezt meg is kell tudnunk magyarázni a gyerekeknek. Mi volt most? Mit csináltatok oda bent? Készítettünk olyan anyagot, meg virágot, meg színeztünk. Gyurmából csináltam valami szépet. Én ezt csináltam. Én meg kettő. Aha, nagyon gyönyörűek. Ősztől egy új pályázat keretében 10 új óvodába fogunk eljutni, ahol Budapest környékén közelebb leszünk a Pest megyei régióhoz. Egyén lipán, egyén már, nézd a napot, Népi játékokat tanítok, minden csak tiszta forrásból, úgyhogy ez így illeszkedik bele ebbe a programba, hogy csupa természetes dolgot csinálunk, és a népi gyerekjátékok is a természetességből adódnak, így hát belefértem így ebbe a projektbe. Tengerez a fája, addig tengerezik, leesik a sárga. Csipek, és itt Mimó. Mimó és csipek. Például itt a léghajó, még a próbálkozás sorok van, a rókaháza, az órával, a párnával, a lámpával, minden. A részemről például a zenében tehát történtek olyan változások, hogy kicsit ilyen szabadabb, és hát van, amikor olyan is van, hogy hamis, de igyekszem azért nem az lenni. Nagyon sok szeretettel szeretnénk átadni egy bábos lárikót. Ebben benne van minden csoda, amivel a gyerekek ma találkoztak. Maga a mesekönyv, amiből a bábelőadás készül. Bele megmutatom neked, hogy miket kaptok. Maga a mesekönyv, ami a mesének a története, amit láttatok. Itt vannak olyan foglalkoztató füzetek, amit minden korosztály tud használni, ugyanígy a mesére épülve. Itt vannak maguk a bábok is, amiket vissza tudjátok idézni a történetet, és van egy-két olyan játék, ami használtatok már itt kinn a bábos játszóházok, például kirakó, vagy bonyolultabb ez a hulladékos kukatúra játék, hogyha azt is láttad, amit tudtok használni. Nagyon szépen köszönöm, nagyon sok mindent kaptunk, és annak meg külön örülök, hogy amivel ma élményük volt,
az most itt maradhat az óviba, és élhetjük tovább, és újra, és bővíthetjük saját ötleteink szerint. Annyira hatalmas nagy energiát adtak a gyerekek egyből, amint meglátták a léggömböt, elkezdtek tapsolni, nagyon tetszett nekik. Úgyhogy ez a mi játékunkon is meglátszik, igen. És már a gitárjátékra nagyon figyeltek az és nagyon tetszett nekik, és ezért én annál jobban próbáltam ezt aztán. Szia! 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 Hogy tetszett az előadás? Köszönöm. És nagyon? Mondd, hogy nagyon. A rókánál mi történik, arra emlékszel? Tehát megérkeznek, és akkor a róka mit csinál? Nektek van kertetek? Szent Ivánon. És szoktatok benne, mit termeltek benne? Amikor a róka adott Mimónak és Csipetnek. Mi is volt a róka neve? Mindig elfelejtem. Emlékszel? Már nem kell.